Sziasztok! Egy újabb videóval jelentkezem. Köszönöm szépen a sok megkeresést és üzenetet, de nem tűntem el teljesen, viszont én idén nem keltetek. Videókat próbálok, ahogy az időm engedi, továbbra is készíteni, de nálam nyár végén nem lesz eladó növendék, hiszen már felnőtt madaraim sincsenek. Viszont gondoltam, ezt a videót azért elkészítem, hát ha valakinek a hasznára válik. És most, hogy itt a tavasz, közeledik ugye egy újabb keltetési, egy újabb tenyészszezon, fontosnak tartom, hogy nézzük át, hogy mi is kell egy sikeres keltetéshez, illetve egy sikeres tenyészszezonhoz. Nos, az első és talán legfontosabb pont az maga a szülői állományod, a tenyészállományod, akikkel dolgozol. Nagyon fontos, hogy ezek az állatok egészségesek, fittek legyenek, és átvakcinázott állománnyal dolgozz. Ezen kívül abban az időszakban, amíg a tojásgyűjtőd, nagyon fontos, hogy a megfelelő vitaminokat és az ásványanyagokat megkapják, hiszen a tojók csak így tudnak megfelelő minőségű tojásokat produkálni. Ha jó minőségű tenyésztői munkát szeretnél végezni, akkor elengedhetetlen az, hogy az állatok, akikkel dolgozol, a standardnak megfelelőek legyenek. Nos, a brámáknál elengedhetetlen a megfelelő méret. A forma, a szegélyes madaraknál a szegélynek a minősége. Ezen kívül a láb, szín, a szemszín, a csőr, és természetesen a zárt szárnyak és a megfelelő tollszerkezet. Mindenkinek ajánlom, hogy egy átszelektált, jó és magas minőségű állománnyal végezzen tenyésztői munkát. Nos, a második fontos pont a fény maga. Hiszen tavasszal nem csak a hőmérséklet emelkedik, hanem a napos órák száma is nő. Ezt érzik ugye a tyúkok, és ez az, ami beindítja náluk a tojásrakást. Nos, ezt egy picit te is megcsalhatod mesterséges fénnyel. Én úgy csináltam, hogy 3 héttel, 1 hónappal azelőtt, mielőtt a tojást szerettem volna elkezdeni gyűjteni, én mesterséges világítást tettem az olba, egy automata segítségével, mikor besötétedett, délután 4 fél 5 fele felkapcsolta az automata a fényt, és ez kb. 9-ig világított, majd pedig reggel, hajnalban 4 fél 5 fele ismét bekapcsolt, és napfelkeltéig világított a madaraknak. Ez 3 hét, és meghozza az eredményét, elkezdődik ugye a tojásrakás. Nos, mivel én egyszerre dolgoztam idősebb tyúkokkal is, illetve fiatal, ugye 1 év körüli madarakkal, tojókkal, én azt tanácsoltam mindenkinek, hogy várják össze. Tehát a jércéknél várjanak körülbelül 1 hetet, amíg megfelelő méretű lesz a tojás, hiszen a jérce tojások gyakran kicsik, gyakran nem megfelelő a héjszerkezetük. Ezért én összevártam. Körülbelül ahány tyúkom volt, annyi tojóládám volt, és érdekes módon nálam ki is választotta mindegyik a kedvenc tojóhelyét, így nagyon könnyű volt megjelölnöm a tojásokat, hiszen pontosan tudtam, hogy melyik tyúk hova tojt. Plusz egy tipp, attól, mert a kakast nem látod soha petélni. Az nem azt jelenti, hogy sikertelen. Nekem nem egy kakasom volt, aki, hogyha figyeltem őket, vagy a szabadban voltak, nem igazán látszódott aktívnak. Mégis a keltetésnél közel 90%-os megtermékenyítési arányt mutatott, és nagyon jól keltek tőle csibék. Viszont ez fordítva is igaz, tehát attól, mert egy kakas folyamatosan petél, és azt látod, hogy szétnyűviszana, szétszedi a tyúkokat, állandóan rajtuk van, sajnos ez sem biztosíték arra, hogy termékeny. Úgyhogy biztos csak akkor lehetsz, hogyha vagy próbakeltetést csinálsz, vagy hogyha tapasztalt a szemed, felütve a tojásokat, meg tudod keresni, hogy hol szemes. Harmadik pont, és ez is ugyanolyan fontos, mint a többi pont, a takarmányozás. Nos, én a tojásgyűjtés időszakban is, már előtte is egy különleges, úgymond direkt a tojóknak elkészített keverékkel etettem őket. Ez Dehausos tojó táplált, illetve egy Iris nevű magkeverékből, igazából ez egy roppant volt magkeverék, és én ehhez még mindig adtam egy általános galambkeveréket. Ezt összekeverve nálam ezt tették a madarak, ezen felül minden nap adtam multivitamint a vízükbe, gyakran kálciumot is, és én készítettem nekik mindig cukkiniből, almából, répából, általában káposztából álló reszeléket, amire gasztrofermet vagy egyéb probiotikus vitaminport kevertem. Gyakran kaptak túrót, nyilván ilyenkor gondoskodni kell a fehérje mennyiségről is, mind a kakasnak, mind pedig a tyúknak.
Tehát ebben az időszakban, amíg a tojást gyűjtöd, kifejezetten és nagyon odafigyelve kell őket takarmányozni. Ezen felül kaptak ásványi kiegészítőt, én mindig Supramixet adtam, illetve Ovomixet, mikor melyiket kaptam. Mind fontos a tojáshéjképzésben, mind pedig maga, hogy a tojásban mind a vitaminok, mind pedig a fehérje mennyiség megfelelő legyen. Megosztanék még pár tippet pluszba. Ugyanezek apró és pici dolgoknak tűnnek, de szerintem a tyúkoknak nagy segítség. Most ilyenkor kerülnek általában össze először a kakasokkal, vagyis hát nálam körülbelül 1 hónappal előtte, körülbelül amikor a fényt felkapcsoltam, akkor kerültek össze a kakasokkal. Ez a tyúkoknak elég nagy stressz, ez egy drasztikus változás, több nap, hét, mire összeszoknak. És ugye kakasa válogatja, vannak agresszívabb, és vannak jobb, gondoskodóbb, kedvesebb kakasok. Szerencsére nálam ez az utóbbi volt a gyakori. Tehát a kakasok hívogatták mindig a tyúkokat, hogyha élelem volt, gyakran, nagyon gálánsan engedték a tyúkokat enni. Nálam nem nagyon volt jellemző, hogy egy tyúk szét lenne taposva. Valahogy szerintem ez annak is köszönhető, hogy azért már látták egymást, ismerték egymást előtte is, ugyan nem voltak ilyen szorosan összeengedve, összerakva. De én mindenkinek ajánlom, hogy olyan kakast válasszon, aki nem gyötri agyon a tyúkokat. Ennek ellenére nagyon fontos, hogy 3-4 naponta a tyúkoknak legyen egy kakasmentes napjuk. Az én tapasztalatom az, hogy sokkal jobb kelési arányt mutat az, hogyha a tyúkok nincsenek agyon stresszelve. Tehát 3-4 naponta egy egész napra a tyúkok kinn vannak, szabadon kapirgálnak, a kakasok elzárva külön helyen, ők is egy kicsit tudnak nyugalomba lenni, lehiggadni. A minimum az, hogy heti egy kakasmentes nap. Ez egy fontos tipp, nálam bevált. És szerintem a tyúkok is nagyon örülnek annak az egy napnak. Még egy tipp, ez pedig a tojások tárolására vonatkozik. Egy másik videóban egyébként már erről egy kicsit többet és részletesebben beszéltem, de itt is megismétlem, nagyon fontos a tojásoknak a tárolása. Nekem az vált be, hogy 10-12 napig gyűjtöttem a tojásokat, levittem a pincébe, ahol 14-15 fok van állandóan, és a páratartalom is állandó. Napi egyszer átforgattam, kicsit megmozgattam a tojásokat, de mindig hegyen lefelé fordítva tároltam őket. Mielőtt a keltetőbe kerültek, én felhoztam őket szobahőmérsékletre 24 órára, hogy ne érje őket a keltetőben lévő meleg sokként. Nálam ezek a tippek váltak be, picike odafigyeléssel sokkal-sokkal jobb kelési arányt lehet elérni, illetve a csibék is, akik kelnek, sokkal fittebbek és erősebbek, hogyha ezek a feltételek teljesülnek. Köszönöm szépen a figyelmet, hogyha bármi kimaradt ebből a videóból, akkor nyugodtan a komment részben kérdezzetek, próbálok válaszolni, illetve továbbra is privátban, üzenetben bármikor elérhető vagyok, amire tudok, válaszolok, és segítek, hogyha valakinek kérdése van. Sziasztok!